Sziasztok, srácok, lányok! Hát, ebben a shorts videóban elmondom, hogy holnap feljön egy videó a sétálásról. Egy elég nagy videó lesz. Szerintem ilyen 2 órás, 9-kor. Úgyhogy... nem tudom. Tudom, sötét a képernyő, de itt nagyon világos van. Nézzetek. Jaj, bocsi. Nézzetek oda. És akkor így... Ennyi. És Liszi, sokan iratkozzatok fel, és lájkoljatok, tetszik. Most változtattam meg a csatornán, mert hát csak 3 feliratkozom van, az a neve, hogy Nalen Oliver a csatornámnak. Nézzétek és lájkoljatok és iratkozzatok fel. És akkor így zárásképpen like az Ronaldo, nem. Feliratkozás az Ronaldo, like Messi. Remélem, hát nem remélem, mert kiválasztotok. Na. Sziasztok, nézzétek meg holnap a videóm. Na csá!